Lehet 130 éve, hogy Erdőbénye fölkerült az akkori világhálóra. Bevették a magyar királyi államvasutak menetrendjébe. Lett vasútállomása, bár alibi, mert vonat ide nem futott be, és mozdonyfüstöt se láttak innen felszállni. A háttérben egy fürdővállalkozás állt, ami nem tudott vonzerőt teremteni. Így nem lett felkapott gyógyfürdő, mint Poprád vagy Parád, s neve sem lett bőröncímke. Renoméja viszont nőtt. Mégiscsak ritkaság, ha egy országnak nincs tengere, de van tengeri kikötője. Aki manapság idejön, többnyire nem vonatról száll le. Jobb is talán, ha nem találkozik azzal a pikáns helyzettel, hogy várnak is ide, meg nem is vonattal utazókat. Régi kartográfusok mindig híven feltüntették a települést, mint a hegyvidéki barok egyik beszállítóját. Ez adta a hátteret, a felhajtóerőt ahhoz, hogy többször is városi rangra emelkedjék. Az 1832-es koleraoszlop baljós felirata jelzi, a vész súlyosan megtizedelte Erdőbénye város lakosságát. A félrediagnosztizálás, mármint hogy a járvány emberről emberre terjed, tetézte a bajt. A hatóságok sok helyütt elkövették a tragikus hibát, hogy karantént elrendelve élőket zártak össze halottakkal. Újabb csapás volt, hogy katonasággal kellett elfolytani az eszeveszett tiltakozásokat. Kazinczy Ferencet is a kolera vitte el. A Hunyadi utca 1, ahol most vagyunk, egy árnyas sarokház zsebkendőnyi udvarral, fás színnel. Oldalt egy boros pince vezet lefelé, alattunk pedig egy kút kanyarog. Ez a kút valójában egy 80-100 méter hosszú rézsűs járat, ami mélyen levisz, majd újra kivezet. A hely anyai nagyapánk háza, aki mérnök volt, bortermelő és kicsit nagyot hallott. Történetünk úgy kapcsolódik ide, hogy egyszer csak lett 6 ágy. Ehhez persze előbb mi is kellettünk. Én és 5 testvérem. Egy barkasz furgonnal 20-30 éven át nyaranta mindig ide jártunk. Akkor még gyerek volt az idő. A késő őszi szüretekre azonban már nem tudtunk eljárni. Az utca elején szemköz régen csendőrös volt, majd évtizedekig zárlakat KTS, ma panzió. Erdőbényenek régen két utcája volt, a Nagy utca és a Kis utca. A mi Hunyadi utcánk volt a kisebb. Az első új utcanév a Serfőző lett. Lássuk, kik laktak itt a háború előtt. Bényei parasztpolgárok, bőrkereskedő, kádár, szódavízgyáros, italkereskedő, erdész, kőbányatulajdonos. 3 háznyira 10 éve újraindították a kóser borkészítést nagy inox tartályokkal. Aztán leálltak. Az első sarkon lakott a patikus. Innen ment le a papsor, macskakövek vezettek a régi piac a zsidó temető felé. A mai posta helyén zsidóiskola működött. Vele szemben áll a borostyán befutotta Azbej ház. Az egykori örmény szőlőkereskedő fia híres építész lett, unokája Franciaországból hazajár, avantgard képzőművész. Ha innen a szomszédos dombra, a mulatóra fölkapaszkodunk, látnivaló, 2 nagyobb hegy alkot karét a falu körül. 600 méteres magasságuk majdnem megegyezik. Kétfelől nyújtózkodnak a távolba. Nem tudni miért, bár egymásra néznek, de mind a kettőt Szokolyának hívják. A mulató tetején, mintha óriás gólyalávon állnánk, úgy tekinthetünk körbe és le a bányatóra. Nevéről ítélve korábban alig ha lehetett Kálváriadomb, csak egyetlen kőkereszt áll rajta. Később egy jókora átjátszótornyot telepítettek rá, idővel a vastraverzek is egyre nagyobbak lettek. Valami zsibbasztó alapzajt bocsát ki magából. Létezik egy föld alatti erdőbénye is. Egy csöndes, rejtelmes mikrovilág. A pincerrendszernek sajátos őrzővédő funkciója is volt vészhelyzetek, például a második világháború idején. Történetek nem nagyon keringenek erről. Egy háború előtti kiadvány bemutatja a település tisztségviselőit, a jegyzőtől az ipartestületen át, a Hevrakad is a pénztárosáig. A derék férfiak többsége megjárta az első világháborút. Többszörös vitézségi érdemérmekre tettek szert. Az újabb háború azonban többeket arra az elhatározásra vitt, hogy nem engedik fiaikat a vágóhídra vinni. Húzzák ki valahogy itt, később úgyis nagyobb szükség lesz rájuk. Így is úgyis az életüket teszik kockára. Régen sem volt fenékig tejfel az élet a legfőbb Hungarikum földjén. Ez egyszerűbb adatsorokból is kitűnik. Boldogult ki, hogy tudott, de szegények, módosok egyaránt sokan kivándoroltak Amerikába. Töredékük tért vissza. Az egyik kiutazóról azt tartják, elmenőben megígérte hozzátartozóinak, ha jobban megszedné magát, első dolga lesz, hogy küld haza egy tehérrevalót. Így is lett, meg is küldte a tehérrevalót. Egy kolompot. $1 került.
Volt egy felmenőnk, aki szintén hazatért. Ő egy gramofont hozott haza a hóna alatt. Nehéz lenne ebből megítélni később, mire vitte. Voltak viszont, akik helyben is sokra vitték, pedig nem mentek külföldre. A helyi kőfaragómesterek különösen keresettek voltak a megrendelések piacán. Versenyeztek, olykor pereskedtek egymással, de nem túlzás, velük akár katedrálist is lehetett építeni. Bizonyság erre a borház falának támasztott gótikus stílusú kőrács, melyet dédnagyapánk a kassai Szent Erzsébet domb rekonstrukciójához készített. Az 50-es évek egybeesik az iparos mesterség hanyatlásával. Ekkor már azok vitték a prémet, akik azt hangoztatták, végleg eldőlt mi a trend és mi az időtálló. A műkő. A lényeg azonban nem az anyag. Akadnak errefele is történetek, melyek első hallásra nem csengenek jól. Nagyapánknak például a lőcsedülőben volt 2 holt szőlője. Világéletében csinálta, amíg bírta, majd 8-10 éve eladta. Később úgy értesült, vevője további jó pénzt kapott a szőlőtőkék kivágására. De hagyjuk a támogatásokat firtató kérdéseket. Végre jó példákkal találkozhatunk. Emlékhelyet kapott a világ legkeresettebb magyar termékének, az aszubornak a szürke eminenciása, Szepsi Lackó Máté. Üzenete: hiába keressük a pezsgő vagy a csokoládé feltalálóit, egy jó téteményeknél azokat ismerjük el, akik a kincset érő felismerésekhez új tudást adtak és pártfogókat szereztek. Érjen és virágozzék minden szőlővirág!